Sziasztok! Készítettem egy kalkulátort az előzőhöz hasonlóan, csak annyi különbséggel, hogy ebben benne vannak a hozamok, a még meglévő hozamok és a részvények osztalékai is. Tehát először is bemutatnám a működését. Tehát az első oszlop a sorszámot takarja, a második oszlop a hónapokat, itt a pénzügyi csomagok, tehát amiket visszaforgatunk, azokat látjátok, itt pedig a részvények darabszámát. Itt a középső mezőben, a fehérben a pénzügyi csomagoknak a hozamait látjátok, itt a sárga kiemelt mezőben pedig már a részvényekre az osztalékot. Itt a jobb részénél, jobb oldalánál a részvények értékei mező, a sárgában, tehát itt ahány darab részvényt vettél, annak az értéke jelenik meg. Piros mezőben a havonta összeg, amit ki szeretnél venni, vagy ki akarsz venni. A más mellette lévő oszlopban pirossal a havi bevétel, tehát a részvények plusz a osztalékok, vagy a pénzügyi csomagok hozamainak a bevételét látjátok. Ez az alsó, a fekete szám pedig a maradék. Tehát ebből az összegből itt már le van vonva a beforgatott pénzügyi csomag, a vásárolt részvény, illetve ha vettél ki valamennyi pénzt az egyenlegedről. Tehát akkor most nézzük meg működés közben. Ugye itt ezt az első részét ezt nem is bántanám, mert ezt mindenki tudja, hogy itt ugye beforgattunk mondjuk $78, itt a következő hónapban kapjuk rá a hozamot, ez $14. Itt látjátok összesítve. Már az első hónapban ugye befizetünk megint egy összeget, vagyis hát a következő hónapban inkább így mondanám. Na, ez most ide hiányzott. Nem is akar kikapcsolni. Jó. Tehát itt mindig befizetünk valamennyi összeget, a következő hónapban megkapjuk a hozamot, és ugye azért van itt két szám a következő hónapban, mert az előző havira is kapjuk, tehát 12 hónapig kapjuk ezt a $14, 12 hónapig, a következő hónapra befizetett és megkapott hozamunkat szintén 12 hónapig kapjuk, így függőlegesen lefele a fehér mezőkbe. Itt a második hónapban befizettünk $68, erre a következő hónapban megkaptuk a 12,40-et, ezt is kapjuk 12 hónapig, így függőlegesen nézzétek a fehér mezőket. Aztán befizettünk $91, erre is kapjuk a 12-szer függőlegesen, aztán 162-t fizettünk be, 12 hónapig kapjuk, 160-at fizettünk be a következő hónapban, $25, így végig 12 hónapon keresztül. Itt a februárt azért jelöltem meg itt a kék mezővel, mert innentől változott ugye a pénzügyi csomagoknak a szorzója, tehát innentől vált ketté, hogy bónuszpontokra megy 10%, a többi pedig a hozamra. Ebben a táblázatban a bónuszpontokat nem jelöltem. Tehát látjuk itt, hogy egészen márciusig ugye még a visszaforgatások vannak, áprilistól viszont már lehetett részvényt venni, illetve már március végén itt egy részvényt meg is vettünk, $50 értékben, itt látjátok az értékét. Így erre az egy részvényünkre már áprilisban kaptunk osztalékot. Na most az osztalék, mivel ugye az első részvényünk tört hónapban lett megvéve, elvileg erre a részvényre én $1 kaptam, március 22-én vettem meg. De mivel
Számoljunk úgy, hogy teljes hónapra, annak alapján $3 a havi hozam. Most ebben a kalkulátorban végig $3 számolok, persze azt tudjátok nagyon jól, hogy az osztalék minden hónapban más százalék lesz, tehát majd amikor mindenki megtudja a saját osztalékát, akkor itt szépen át fogja állítani. Azt is megmutatom majd, hogy hogyan. Tehát ez az április hónapunknak a elszámolása úgy néz ki, hogy itt ugye volt $154 a havi bevételünk a hozamokból és az egy darab osztalékra, vagy egy darab részvényre fizetett osztalékból. Ez volt $154. Na most ugye ebből úgy döntöttünk, hogy $100 csomag vagy részvényt fogunk venni, tehát visszaforgatunk. Áprilisban is vettünk 2 darab részvényt, aminek az osztaléka az ugye a következő hónapban, tehát itt májusban jelenik meg. Na most itt szépen nekünk elszámolta a rendszer, ugye kivettünk egyszer $100 részvényt, meg visszaforgattunk ugye $52 még csomagot, maradt nekünk $2,91. Következő hónapban, a május hónapot nézzük, ugyanez a helyzet, itt ugye már az egy darab részvényünkre ugye életünk végéig kapjuk a hozamot, amit előző hónapban, áprilisban megvettünk 2 darab részvényt, arra is kapjuk életünk végéig, itt van $6, tehát én $3 számoltam, még egyszer hangsúlyozom, ez nem ennyi lesz, hanem változó összeg, tehát majd annak megfelelően itt fölül látjátok a képletet, hogyha nem $3 lesz, akkor ezt a képletben ezt az összeget fogjátok átírni. Amennyi lesz, annyira. És ezt minden hónapban annyira fogjátok átírni. Bocsánat. Jó. Tehát itt be fogjátok tudni állítani felül a képletben, hogyha ez változik, nem 3 lesz, hanem 4 vagy 5, akkor itt egyszerűen átírjátok, vagy egy entert nyomtok, vagy itt megnyomjátok a zöld ezt a pipát fölül. És akkor végig nektek szépen be fogja írni a rendszer az összeget, a megfelelő összeget. Tehát az a lényeg, hogy minden hónapban itt a jobb szélén nézitek, hogy mennyi az abban a hónapban a bevételetek, amit ez a piros szám jelez. Ez a bevétel. Ez alapján el tudjátok dönteni, hogy mennyi részvényt vesztek, akkor azt ide beírjátok, jelen esetben itt vettünk egyet, tehát az $50 itt megjelent, és vissza tudtunk forgatni még $117 pénzügyi csomagra. És így a maradék összegünk $5,2,46 lett. Na most, hogyha úgy döntötök, hogy mondjuk itt nem egy darab részvényt vesztek, hanem 2, akkor ide beírjuk a 2-et, megnyomunk egy entert, vagy itt fölül ezt a zöld pipát. Ugye rögtön át is váltott a rendszer, a 2 részvényünkre a következő hónapban $6 fogunk kapni, ez szerint a számítás szerint, ami valóságban nem ennyi lesz, és akkor azt látjuk, hogy itt mínuszba ment a maradék összegünk, hiszen a $2, 2 részvényünk az volt $100, és itt a 117-et, tehát itt ezt leveszem nullára, és megnézem, hogy mennyit tudok visszaforgatni. Tehát összesen $169 van, abból ugye a rendszer levette a $100 a részvényre, meg az előző hónapi maradékot hozzáadta, tehát vissza tudok forgatni $72. Akkor azt ide szépen beírom. 72-t.
És miért nem írja be a 72-t? 72. Ez érdekes. Kitörlöm. És oda beírom, hogy 72. Jó. Nyomok egy entert, vagy egy zöld pipát. És akkor már is úgy alakult a táblázatunk, hogy az egyenlegünk 0,246 cent. Következő hónapban itt ezeket lenullázom a visszaforgatandókat. Így. Következő hónapban látjuk, hogy $186 a bevételünk. Itt veszünk megint 2 darab részvényt. Azt le is vonja a rendszer, tehát van $87, akkor abból eldöntöm, hogy a $87 visszaforgatom, tehát ide beírom a 87-et, és nem engedi oda beírni, nagyszerű. Akkor fent a függvénybe írom be a 87-et, nyomok egy entert vagy egy pipát. Így, és már számolta is a rendszerünk. Látjuk, hogy júliusban már $207 a bevételünk. Itt vettünk 3 darab részvényt. Ide ki van írva 3 darab részvény. És még maradt $57. Ezt az $57 akkor szépen visszaforgatjuk. Nyomunk egy entert vagy egy pipát. Megnézzük augusztust. Itt $225 a bevételünk. Ebből eldöntjük, hogy veszünk 3 darab részvényt, vagy mindenki annyit, amennyit akar, majd ezzel lehet kalkulálni. Én 3-at vettem, és maradt ugye $75. Itt a $75 még vissza tudom forgatni. Nyomok egy entert, vagy egy pipát. Szeptemberben itt már $246 a bevételem. Ez szerint, ha veszek 4 darab részvényt, az $200, akkor itt marad nekem $47, akkor itt nem tudok visszaforgatni semmit, de én azt gondolom, hogy még decemberig, amíg a rendszer engedi, akkor azért valamennyit forgassunk vissza. Tehát akkor azt fogom most csinálni, hogy itt csak 3 részvényt veszek, tehát beírom a 3-at, nyomok egy entert vagy egy pipát, tehát vettem 3 darab részvényt, és maradt $97. Ugye itt látjátok, levonta a rendszer, tehát ezt a $97 visszaforgatom. Ez hihetetlen. Nyomok egy entert vagy egy pipát. Következő hónap október. Októberben $257 a bevételem. Itt tudok venni 4 darab részvényt, és visszaforgatok $57. Nyomok egy entert vagy egy pipát, és akkor nézzük novemberben mi történik. $258 a bevételem, szintén tudok 4 részvényt venni, akkor marad $58, tehát itt $58 vissza tudok forgatni, entert nyomok vagy egy pipát. Decemberben még valószínű, hogy fogja engedni a rendszer a visszaforgatást, tehát itt is veszek 4 darab részvényt, és visszaforgatok még $68. Januártól már ugye nem fogok tudni venni csomagokat, mivel itt már lejár majd, de ami még dolgozik 12 hónapig,
ugye egyéves szerződéseket kötöttünk, az még itt minden hónapban meg fog nekem jelenni, tehát januárban még $274 bevételem lesz, amiből én úgy döntök, hogy veszek 5 részvényt, az $250, és marad $24. Februárban $260 lesz a bevételem, mert ugye 5 részvény, meg még a maradék csomagoknak a hozama. A $260 veszek 5 részvényt megint, és marad $34. Márciusban $249 a bevételem, ebből veszek 5 darab részvényt, azért tudok venni 5 darab részvényt, mert ugye az előző hónapból maradt $34, és így kipótoltuk ezt a 249-et $1, tehát veszek 5 részvényt, és még maradt $33. Áprilisban szintén tudok venni 5 darab részvényt, mert a maradékból kitelt, és maradt $13. Májusban viszont már nem tudok venni 5 részvényt, csak 4-et. Maradt $49. Azt mondja, júniusban viszont tudok venni 4 részvény helyett 5-öt, mert ugye itt van 236 a bevételem, és előző hónapról maradt hozam, tehát itt veszek 5 darab részvényt, nyomok egy entert vagy egy pipát, megvettem az 5 részvényt, és maradt $36. Júliusban megint tudok venni 5 részvényt, és maradt $24. Augusztusban $228 a bevételem, az 4 részvény, de még itt van egy maradék, tehát itt veszek 5 darab részvényt. Ez most egy kalkuláció, tehát én ez a saját fejem szerint csinálom, nehogy azt higgyétek, hogy ezt így kell. Mindenki annyi részvényt vesz, és úgy forgatja vissza a csomagot, ameddig lehet, ahogy akarja. Tehát hol járunk? Szeptembernél. Szeptemberben veszek 4 darab részvényt, $240 a bevételem, abból lemegy a $200 a részvényre, marad $48,77, mert az előző havit mindig hozzáadja a maradékot. Októberben azt mondja $242 a bevételem, de van az előző hónapról maradékom, tehát tudok venni 5 darab részvényt, és még marad $41. Novemberben szintén tudok venni 5 darab részvényt, marad $39, decemberben megint tudok 5-öt venni, marad $43, és januárban, tehát a következő év januárjában a bevételem itt már csak a részvényből, az eddig megvásárolt részvényből a bevételem $258. $258 havi bevételem van csak a részvényekből, amit folyamatosan vettem a csomagok mellé. Na most eldöntheti mindenki, hogy ezt hogy csinálja. Tehát havonta mennyi részvényt vásárol, mennyit forgat vissza még ez év decemberéig, és egyáltalán, hogy mit szeretne elérni. Tehát azt szerint lehet ezzel a kalkulátorral számolni. Na most itt ugye, hogyha januárban úgy döntünk, hogy nekünk elég ez a havi $258,
és ugye még a maradékok, tehát itt van még nekem $51, ami megmaradt az előző hónapról, tehát tulajdonképpen ez a $258, ez 300 valamennyi dollár. Tehát itt ebben a hónapban, bocsánat, még januárban itt vettem részvényt, igen, rosszul mondtam. Tehát januárban vettem még 5 darab részvényt, igen, azt levonta a rendszer, $250, maradt $51. Februártól érdekes a helyzet, mert itt már nem veszek részvényt. Ugye a $258 az előző havi bevételem, ami már csak a részvényekből, $258, ezt folyamatosan kapom életem végéig, a $258, illetve úgy van beállítva a kalkulátor, hogyha megnézitek itt a függvénybe fölül, mindig az előző havi bevételt adja. Tehát itt $258 volt az előző hónapban csak a részvényekből befolyt összeg, és a következő hónapban is ugyanezt meg fogom kapni. De mivel vettem még 5 darab részvényt januárban, ennek a hozama februárba íródik jóvá, tehát ezt itt most megint külön jelölöm, nem akarom már szélesíteni a kalkulátort, tehát ezért csináltam ezt így, hogy februártól a előző havi összes részvényt egy összegben írtam ide be, tehát ide egy összegbe írja be a részvényt, és amit pedig januártól veszünk részvényt, az pedig újra ide ki fogja így szépen majd sorba írni. Tehát januárban vettem még 5 darab részvényt, annak ha $3 számolok, itt látjátok felül a szorzatát, akkor az $15, tehát ezért a februári bevételem már $273 lesz. Amit márciusban meg fogok kapni, meg áprilisban is, ha nem fogok venni részvényt, tehát nem fog növekedni a bevételem részvényvásárlás által. Na most itt eldönthetem, hogy én már itt beírtam egy $100 kivétet, és látjátok, hogy kivettem $100, és maradt $224. Tehát eldönthetem, hogy ebből a $224 veszek-e még részvényt, vagy többet veszek ki, vagy kevesebbet veszek ki. Tehát a lényeg az, hogy ezzel a kalkulátorral ki tudjátok magatoknak számolni, hogy a következő hónaptól folyamatosan csomagvisszaforgatás és részvényvásárlás mellett mennyi az a jövedelem, amit el szeretnétek érni. Itt látjátok a jövedelmeket, ebből természetesen ki is lehet venni, ha akartok, azt ide írjátok a piros mezőbe a kivételt, és akkor kiszámolja a rendszer, mennyi marad nektek, és a maradékot forgatjátok vissza, amíg lehet, vagy nem vesztek ki, hanem takarékoskodtok, spóroltok. A lényeg az, hogy egy idő után beáll a rendszer egy állandó havi jövedelemre, ez itt jelen esetben, hogyha nem forgatok vissza, februártól ugye $258, ezzel a stratégiával, amit én most itt levezettem, nektek $258, amit örök életemre fogok kapni. Természetesen ez nekem nem elég, tehát én tovább fogom folytatni a részvényvásárlást, illetve magamnak csinálok egy másik számítást, lehet, hogy megnézek egy olyat, hogyha nem visszaforgatok, hanem csak részvényt veszek, hogy akkor hogy fogok állni. Nos, tehát ez így működik ez a kalkulátor, remélem elég érthető volt, és fogjátok tudni használni. Ha esetleg valakinek ezzel kapcsolatban gondja van, vagy problémája, akkor az nyugodtan a Skype-on keressen meg. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, sziasztok!